Ebéd utáni alvásidő ebben a nagykálói bölcsödében. Az intézményben még alig jár gyermek, mivel ez az évelei beszoktatás ideje. Fokozatosan hétről hétre érkeznek a csöpségek. Az épület a közelmúltban készült el, olyannyira, hogy az átadásra már az évkezdést követően nyílt lehetőség. Az ünnepségen elhangzott, a térségben az elmúlt időszakban több mint 10 milliárd forint érkezett a nevelési-oktatási intézmények infrastruktúrájának fejlesztésére. Az elmúlt 4 esztendőben oktatási nevelési intézmények fejlesztésére 12 milliárd forint érkezett, ebből 16 iskola újult meg, közel 5 milliárd forintból, megújult 8 óvodánk 1,8 milliárd forint értékben, és 16 új bölcsőde épült közel 4 milliárd forintért. A rendszerváltás óta ekkora mértékű fejlesztés az oktatás nevelés területén, infrastrukturális fejlesztésre gondolok, nem volt. Az önkormányzat már a tervek elkészítésénél is szerepet vállalt. Fontos szempont volt, hogy az intézmény megújuló energia felhasználásával működjön. Ami nagyon fontos ugye a mai helyzetben, hogy ez egy nagyon korszerű épület, hőszivattyú, azt gondolom, hogy nagyon magas minőségi hőszivattyú, illetve gázfűtéssel rendelkezik, illetve nyilván a hőszivattyú mellé ugye elengedhetetlen ma már a napelem, úgyhogy napelem biztosítja majd ennek a működtetését lényegében, hát reméljük, hogy nagyjából teljesen, de ha nem, akkor is nyilván egy energiatakarékos épületről beszélünk, szigetelt ablakkal, nagyon komoly tetőszigeteléssel. Az új bölcsöde kivitelezéséhez a városvezetés topos forrásból nyert több mint 350 millió forintot. A programot a megyei önkormányzat koordinálja. Azok a forintok, amelyek az oktatás nevelésre vannak fordítva, azok többszörösen térülnek meg. Ezért is örültünk annak, hogy a területfejlesztési operatív program keretein belül is tudunk támogatni bölcsöde fejlesztéseket, hiszen tudjuk azt nagyon jól, és azt hiszem, hogy Nagykálóban is ez teljesen igaz, de mondhatnánk a megye bármely települését is, hogy igazából az nagyon meghatározó egy gyermeknek a fejlődése szempontjából, hogy milyen környezetben, milyen körülmények között, milyen oktatási nevelési környezetben tud fejlődni, és hát ugye az egyik legérzékenyebb időszak az a bölcsődei, óvodai időszak, és hogyha itt tudjuk biztosítani azokat a feltételeket, amelyek akár szakmai szempontból, akár infrastruktúrális szempontból, vagy akár humán erőforrás szempontjából fontosak, akkor talán a legtöbbet tesszük egy-egy gyermek fejlődése érdekében. Az intézmény 36 férőhelyes, a 3 csoportszoba és a kiszolgáló helységek mellett egy közel 50 négyzetméteres foglalkoztató termet is kialakítottak.